Bejáráson vagyunk, most éppen azt nézzük meg, hogy hogyan zajlanak a felújítási munkálatok itt a Volt Igaz épületében, amely hamarosan a járási hivatal új épületegysége lesz. Hodos Juliannával, a karcagi járási hivatal hivatalvezetőjével beszélgetünk. Hivatalvezető asszony, hogyan látja, hogy haladnak most a munkálatok, mi a véleménye róla? Köszönöm szépen a lehetőséget, hogy beszámolhatok, hogy és örömömnek hangot adjak, hogy nagyon-nagyon jól haladott már az felújítás. Július 2-án az ünnepélyes átadó 14 órakor lesz, addigra már a 4 osztályunk átköltözik, tehát július 2-án már itt fogadjuk az ügyfeleket. Egy nagyon-nagyon szép, kulturált, 21. századnak megfelelő irodaépületben, tehát itt értem alatta, hogy akadálymentes, mozgáskorlátozott mosdók, klimatizált ügyfélváró, megfelelő ügyféltájékoztatók, ügyfélhívó rendszer, irattáraknak megfelelő új berendezése valósult meg, tehát egy nagyon-nagyon szép, tehát csak boldogok lehetünk és köszönetünket fejezhetjük ki ezért az új irodaépületért. Melyek azok az osztályok, mely az a 4 osztály, amely itt fog helyet kapni a jövőben? A szomszédból, az Ady Endre út 2-ből az állategészségügy költözik át, a Városudvar 2-ből a népegészségügyi osztály, a munkaügyi kirendeltségünk, vagy foglalkoztatási osztályunknak a tetőterében helyezkedett el az építésügyi osztály. Ők költöznek át, és a Városházáról, a Kossuth tér egy alól a földhivatali osztály költözik át. Összesen 35 ember, aki ebben az épületben fog dolgozni. Nagyon szépek a falak, a falszínek, a járólap színek. Hogyan válogatták ezeket össze? Hát nagyon nagy harmóniában voltunk a kivitelezőkkel, mert ők mindent megkérdeztek tőlünk, és a kollégáim, akik ide költöznek, folyamatosan itt voltunk, egyeztettünk, tehát mi választottuk a falszínt, a burkolóknak a színét, a csempe színét, tehát minden a mi igényeinknek és a mi elvárásainknak alakították ki. Tehát én csak köszönetemet tudom kifejezni valamennyi vállalkozónak, aki ebben a felújításban részt vett, mert nagyon-nagyon szép munkát és nagyon-nagyon korrekt munkát végeztek. Hol tartanak most az utolsó simításoknál? Így van, az utolsó simításoknál, hisz pénteken lesz a műszaki átadás, és ahogy az előbbi láttuk, már csak ilyen nagyon apró javítási, takarítási gondok, problémák vannak, bár ez nem probléma, hanem belejárója egy felújításnak, tehát itt tartunk. Tehát még egyszer, mikor lesz az átadó, és mikortól fogadják majd itt az ügyfeleket? Július 2-ától fogadjuk itt az ügyfeleket, az átadó pedig ugyanezen a napon 14 órakor van. Köszönöm az interjút. Köszönöm szépen én is. Dobos László polgármester úrral veszünk részt a mai bejáráson itt a Volt Igaz épületében, amely hamarosan a járási hivatal új épület együttese lesz. Hogyan látja, polgármester úr, végigmentünk most az épületen, hogyan haladnak a munkák, mit tapasztalt? Hát a sokadik bejárás volt ez a mai, és örömmel tapasztaltam, hogy a végéhez közeledik valóban az átalakítás, a felújítás. Gyakorlatilag már apró simítások vannak mindössze hátra, és biztos vagyok abban, hogy a június 2-i átadási időpont az tartható lesz, és teljes fényében berendezve várja az ügyfeleket a járási hivatal új épülete. Most ugye még az utolsó simítások hátra vannak, de azért már látszik az, hogy hogyan is fog kinézni ez az épület. Tetszenek-e önnek a színek, a kivitelezés? Hát a kivitelezés az mindenképpen jónak mondható. Egészen apró hibákat fedezhettünk fel mindössze, de hát azokat is még ki lehet javítani. Én úgy láttam, hogy a járási hivatal vezetője nagy gondot fordított arra, hogy a munkatársai igényeinek megfeleljenek a színek, a beosztások, a majdani elrendezése a bútoroknak. Olyan helyet kell kialakítani, olyan munkahelyet kell kialakítani, ahol kellemesen, kényelmesen tudnak dolgozni a munkatársak. Jó helyen helyezkedik el itt a városban ez az új épületegység. Mit jelent városunknak az, hogy bővülhet egy gyakorlatilag a hivatal épület állománya? Hát mindenképpen egy óriási előrelépés, hiszen egyrészt méltó helyre került, vagy fog kerülni a járási hivatal.
sok-sok részlege. Ami a legfontosabb az, hogy az ügyfelek valóban egy központi centrumban lévő épülethez tudnak majd kötődni ügyeik intézésében. Itt a Kossuth tér szélén helyezkedik el az épület, könnyen megközelíthető parkolóhelyek vannak, mindenki könnyen meg fogja találni, és hát nagyon-nagyon fontos számunkra az, hogy egy teljesen üresen álló épület ismét egy hasznos tevékenységnek lesz a színhelye. A cél az, hogy mind az önkormányzat, mind pedig a járás esetében, egyáltalán minden hivatal esetében ez nagyon-nagyon fontos, hogy az ügyfelek megfelelő módon legyenek kiszolgálva, gyorsan, pontosan legyen az ügyeik intézve, és ehhez természetesen kell egy olyan terület, egy olyan épület, ami ezt lehetővé is teszi. Ez biztosíték arra, hogy itt a munkák szépen fognak folyni. Nagyon fontos dolog az, hogy karcagi kivitelezők dolgoznak ezen a területen. Hát ennek mindig külön örülünk természetesen. Hát az a célunk, hogy minél több karcagi vállalkozót vonjunk be a különböző felújításokba, építkezésekbe, beruházásokba. Itt egy nagyon-nagyon szerencsés összetétel jött össze az ipartestület segítségével. Szerveződtek meg azok a szakemberek, akik a kőműves munkától kezdődően a festésig minden munkát elvégeznek, és hál' Istennek valóban karcagi vállalkozók végezték el. Szerintem ez még abban is egy nagy-nagy pozitívum, hogy így nem mintha máskor nem figyelnének oda a munkájukra, de még egy nagyobb lökést ad, hogy a kezük munkáját látja a karcagi közönség. Köszönöm az interjút, és július 2-án találkozunk a hivatalos átadó ünnepségen. Köszönöm a meghívást, én itt leszek.